Sziasztok, én Németh Lajos, és itt van az első számú vendég. Mutatkozz be, első számú vendég. Én Pisti vagyok, és akkor csináljuk. Lássak, hogy milyen Pisti a Aszfalt 8-ban. Ja, legyen ez. És ezt a videót nem forgatókönyv alapján csináljuk. Szóval csak rögtön az idő fogunk. Igen, jól van. Jó, ez most jól bele fog hallani. Szóval mi a löcsögése a gombnak? Hogy egyszer két autót tört össze, az eléggé durva, de jó is. És itt lesz majd a link a lehető. Ott lesz. A link az Aszfalt 8 bemutatóhoz. Igen. Lássuk csak, hogy tudjuk összetörni az autókat. Egyébként remélem, hogy tetszett nektek az Aszfalt 8 bemutató. Hogyha nem, akkor tartkozzatok föl. Hát ez egy kicsit eléggé jó volt. Ha tetszett, akkor is iratkozzatok föl. Igen. Amúgy azt a másik, azt a bemutatós ízét, azt a másik bemutatós ilyen, az volt, hogy az, csak egyedül csinálta a haverommal, Német Lajos, azt azt megnéztem, és elég jó volt, de azt még nem csinálta, úgy, hogy én nem tudtam róla, csak múltkor mondtam nekem, hogy azt elveszettem. Azt az autót, hogy nem lehet a nézővel, mindig. Jó van. Hát az Aszfalt 8 még eléggé tele van bugókkal. És mindenféle hülyeség, amit kérdeztem a játékban. Ja. Jó a játék! Jó! Szép a grafika! Igen, az a játékban minden szép! Olyan szép, hogy nem is tudom ezt kifejezni. Nehéz a játék! Kb. Úgy. De jó, ezt most csak ittből csináltuk. Oké. Okay. Ezt hallottam egy videóban. Ja, az jó. Amúgy van, ne próbálunk el. Ó, baszke! Ezért némított le a YouTube engem. Az is jó. Na mindegy. És nincs kedvem most azt nézni, hogy le van némi, hogy a YouTube lenémítja a csat. Aha. Azt a részt. Amúgy megpróbálunk majd minden nap ilyen videót csinálni, ugye? Lehetőleg akkor, amikor lehet. Igen, lehetőleg, amikor tudunk egymással találkozni, meg... De remélhetőleg minden nap találkozunk, kivéve kedden, de megpróbálunk kedden is. Bár lehet, hogy ez is úgy lesz, mint ahogy mondtam azt, hogy a karácsony előtt, hogy minden nap lesz egy videó, vagy hetente legalább három, és abban mi lett? Egészen ne... Az egész hónapban feltettem talán 3-4 videót. Aha. Hát... Most a 6. helyen végeztem, bakker. Ó, be! Na mindegy. 3 csillagot is elértem, az a jó. Na mindegy, nézzük, hogy mennyit kapok el, mennyit kaszáltam.
261. Bakke. És az 50 000-hez kell gyűjteni, és 10-akárhány forint van. Hát igen. Az még mindig kurva drága. 17 006. Egész pontosan 17 066. Na jól van, keresünk egy másikat. Amelyik... legyen ez. Ez kizárásos ez. Hát, ami nagyon szopató. Ja, ez nagyon szopat minket. Én a legelőzőre ezt nem tudtam megcsinálni, ezt a kizárásosat, de utána rájöttem, és a másodiknak már második helyen végeztem. Második, amikor másodszor csináltam ezt, a második körben játszottam ezzel a körrel, ezzel a pályával, akkor már a második helyen végeztem végül. De az, amikor legelőször próbáltam ki ezt a kört, akkor egyből kizártak szinte, ugye? Hát igen. Ott van az autó. Na mindegy, törjük össze az autókat. Lehetőleg. Lehetséges módon törjük össze az összes autót. Hát ez béna volt. Ja, eléggé. De gyorsan vegyük, mielőtt még kizárnának. Hát nem fog sokáig tartani. Persze, hogy a fékezni az sem ártana. Oké. Gifteltem volna. Frack! Ja. Széttört. Kizárta. Kizárta. Double combo. Double kill. Inkább nem játszok többet ezzel, na mindegy. Kaszáltunk 36-ot, bakker. Mindegy, lassan úgyis átlépik azt a határt, amit valaki megnéz. Szerintem fejezzük be. Ha. See you next time!